szépen vágtál végig. Mi ezt kicserélnek? Vigyázz a láb! Ilyen meg még nem lett. Innen az Angel Blue Jeans itt a Klassz FM-en, ahol majd 7 után érkezik Adél is. Vele is a Rolling in the Velési vezető pozícióra várjuk önéletrajzodat. További információ és jelentkezés a www.mars.hu karrier oldalon. Éljen a páratlan lehetőséggel a 30. Formula 1 magyar nagydíj alkalmával. Állójegyek 9990 forintért kaphatók. A jegyekkel július 26-án 0 órától éjfélig ingyenesen utazhat a MÁV Start menetrend szerinti járatain és az Árpád híd Hungaroring közti autóbuszjáratokon. A kedvezményes jegyeket keresse az Ostermann Forma 1 Kft. Irodájában, a www.gpticketshop.hu oldalon és az e-busz irodákban. A belépőjegyek a 2015. július 24-én pénteken a Hungaroringen rendezendő jubileumi koncertre is érvényesek. Idén-nyáron is Campus Fesztivál Debrecenben. Jön Kelet-Magyarország legnagyobb nyári bulija. Július 22-től 26-áig több mint 400 program. A legnagyobb holland jazz diva Caro Emerald, a brit Moodstep, Wilkinson és Enter Shikari, valamint Ákos, Tankcsapda, Queen Bee, Rúzsa Magdi, Halott pénz, Felhello, Majka, Mozi, Színház, Duma Színház, Tánc és buli. Campus Fesztivál. Július 22-26 Debrecen. Jegyek a kijelölt